Ha a városi kulturális rendezvényeket nézzük, tavasszal kiemelkedő helyet, szerepet foglal el benne az Alsósági Tavaszi Napok. A mai alkalommal, a következő percekben erről beszélgetek vendégeimmel, tisztelettel köszöntöm a TVCL nézőit és vendégeimet, Pálné Horváth Máriát, a Kemenes-Aljai Művelődési Központ és Könyvtár igazgatóját, valamint Erdélyi Antalt, az Alsósági Részönkormányzat vezetőjét. Tehát május 18-19-20-án 3 napon keresztül ismételten Alsósági Tavaszi Napok, ha jól tudom, jubileumi, hiszen már a 20. alkalom ez. Igen, 20 éve az első alkalommal két képviselőtársammal, Varga Csabával és Hanzsér Elemérrel gondoltunk egyet, hogy valami rendezvénysorozatot kellene alsóságon is kitalálni, és így jött be az, hogy jó lenne egy alsósági napok, már abban az időben is már több városban, falukon egy ilyen kis rendezvénysorozatok voltak, ami 2-3 napos volt, ahol 1 napos. De mi úgy gondoltuk, hogy ez a 3 napos rendezvény jó lenne egy alsósági városrésznek is. Hát és így jött az ötlet az, hogy ezelőtt 20 évben, hogy hárman, 2 képviselőtársammal kitaláltuk ezeket az alsósági napokat. Hát azt hiszem, hogy az idők folyamán egyre bővült, egyre színesedett a paletta, ha most is megnézzük a műsorfüzetet. Nagyon sok irányzat található benne, nagyon sok igényt ki fog majd elégíteni ez a 3 nap. Hát megkérdezem igazgatóasszonyt, hogy nézzük, akkor induljunk el szépen sorban, mi várható, milyen programok ez alkalommal. Igen, hát valóban, ahogy képviselő úr mondta, 20 éves múltra tekint vissza ez a rendezvénysorozat, és ez egy nagyon komoly jubileum. Bizonyítja azt, hogy a városnak, de ezen belül is Alsóság városrésznek nagyon-nagyon fontos ünnepe, tavaszváró, tavaszköszöntő programja az Alsósági Tavaszi Napok. 20 évvel ezelőtt, amikor az alsósági képviselőcsoport indítványozta ennek a programnak az elindítását, mindenképpen nagyon fontos volt, hiszen a Kemenes-Aljai Napok, mint olyan híres rendezvénysorozata a városnak, városkörnyéknek megszűnt, és ezért kellett helyette, hogy kitalálódjon valamilyen más, annak a helyét elfoglaló rendezvény. Így a tavaszi időszakra akkor a képviselők, az akkori képviselőtestület, illetve hát a kulturális területen dolgozó szakemberek úgy gondolták, hogy a tavaszi időszakban a nagy rendezvény akkor legyen Alsóságon, az őszi időszakra pedig a Sághegyi Születi Napok legyen akkor a városnak egy nagy ünnepe. És ezt a tradíciót azóta is sikerült megtartani, és valóban mindig újabb és újabb tartalmakkal megtölteni. És attól függetlenül, hogy a tavaszi napoknak ki volt a főszervezője, tehát a részönkormányzat, vagy a városrész iskolája, a Berzseny Általános Iskola, később AMK, vagy a Művelődési Központ a Fiók intézményével, az Alsósági Klubkönyvtárral, minden alkalommal, minden évben az jellemezte ezeket a rendezvényeket, hogy közös összefogással, a helyiek, az alsóságiak összefogásával valósultak meg a programok, és ez nagyon fontos, mert közösségépítő, közösség összetartó erő egy ilyen rendezvény. Ott helyileg mindig is érezzük és éreztük az ottaniaknak a tenni akarását, az egymás iránt érzett tiszteletet és megbecsülést, és ennek a rendezvénynek a várását, a tenni akarást ebben a rendezvényben. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez a legnagyobb ereje az Alsósági Tavaszi Napoknak, hogy az alsósági részönkormányzat, az ottani intézmények, az óvoda, az iskola, és hát természetesen mi a Művelődési Központ, de mindenféleképpen az alsósági civilek, az egyházak képviselői, a helyi vállalkozók, az ott élő emberek akarják, hogy ez a rendezvény jól sikerüljön. És ezért sikerül az, hogy évről évre mindig valami újat tudunk kitalálni, amivel tartalmasabb lesz a programsorozat, és még inkább a helyiek magukénak érzik. És azt gondolom, biztos képviselő úr egyetért velem, hogy az egyik elmúlt évekbeli nagy újítás az ez a fogadhajtó bajnokság, ami most már 3. alkalommal megrendezésre kerül, de szerintem erről képviselő úr többet tud majd mondani. Hát igen, akkor egy picit most, mielőtt még végigmennénk a programokon, kicsit térjünk erre a fogadhajtó versenyre. Ugye 3 éve indult, és nagy sikert aratott. Igen, az volt a helyzet, hogy nálunk egy eléggé a városrészhez illően egy jó kis foci csapatunk volt, de különböző problémák véget a foci csapat nem tudott a továbbiakban játszani, nem volt olyan összetartó erő,
különböző dolgok véget, és így a csapat feloszlott. És akkor gondolkodtunk, hogy mit csináljunk a pályával, ott volt a nagy futballpályánk, ami bármire használható, és akkor a vállalkozók jelentkeztek, hogy szeretnének egy ilyen fogadhajtó versenyt ott az alsósági városrészek lebonyolítani. Mi szívesen vettük ezt a kezdeményezést, és úgy gondoljuk, hogy jól léptünk, jó volt a részünkről a támogatás, már valóban ez a verseny bejött. Akkor, amikor egy ilyen rendezvényre 1000-1200 ember meg tudunk mozdítani egy városrészbe, városba, már ezt tulajdonképpen a környékről is nagyon sokan érdeklődnek és nagyon sokan eljönnek, akkor azt hiszem, hogy érdemes volt ezzel a fogadhajtó versennyel foglalkozni. Most úgy néz ki, hogy most már oda jutottunk, hogy ebben az évben már C-kategóriás verseny lesz, ami azt jelenti, hogy az országosan és a verseny hivatal és a versenybíróság elismerte, hogy itt érdemes ezeket a versenyeket lebonyolítani, a pályánk megfelelő, a szervezés megfelelő, és úgy néz ki, hogy a közönség is vevő az ilyen rendezvényekre. Tehát akkor jó híre ment a környéken, Nyugat-Magyarországon, sőt országos szinten is. Igen, fogadhajtókörökben. Igen, most már országos szinten is jegyzenek bennünk, és ez azt hiszem, hogy a városnak, mint Szárdömöknek is egy nagyon jó dolog, hogy elviszik a hírünket, mint Szárdömök. És ugye a tavalyi versenyről készült felvételek is bizonyítják, hogy igenis impozáns látvány a közvetlenül a Sákegy lábánál szebbnél szebb fogatók gyönyörű tájban versenyeznek. Igen, hát szerencsénk van, hogy a Sákhegy pont olyan helyen helyezkedik el, és abban az időben, amikor tervezték ezt a futballpályát, meg a tornacsarnokot, lehet, hogy a régi tervezők, ugye gondolom én, hogy úgy tervezték, hogy a Sákhegy legyen a háttér, és ez nagyon jó sikerült. Hát ott a példa rá, hogy tavaly, mikor a művelési központ lehozta a Honfoglalás című rockoperát, hát az egy nagyon olyan helyre való rendezvénysorozat volt, és reméljük, hogy igazgatóasszony, én akkor megkértem, ha lehetőség lenne rá, nagyon szeretnénk, és ott is több mint 1000 ember megfordult, és több mint 1000 jegyet eladtunk, tehát ez azt jelenti, hogy ilyenre is a városrész és a környéke vevő. És remélem, hogy a jövőben igazgatóasszony majd megpróbálja olyan rendezvényt hozni, ami ide, arra a pályára, a kültérre, egy sákhegyi háttérrel azon a helyen megoldható. Tehát maga a helyszín akkor alkalmas arra, hogy netán ez a projekt kinője magát. Igen. Hát akkor kicsit lépjünk az időbe tovább. Konkrétan milyen programokkal várja majd az Alsósági Tavaszi Napok az idén az érdeklődőket? A 18-ai nap, tehát a péntek este lesz a megnyitó napja, és ez is nagyon szép hagyomány, hogy a megnyitókor a vendégeket mindig a helyiek köszöntik, tehát a helyi óvodások és iskolások adnak majd műsort, vendégfogadó műsort, és ennek a műsornak a keretében természetesen a város mindenkori polgármestere, jelenleg Fehér László polgármester úr és a részönkormányzat vezetője, Erdélyi Antal úr mondanak majd köszöntőt. Valószínű, hogy az országgyűlési képviselők is megjelennek ilyenkor, vendégek jönnek hozzánk, úgyhogy ez egy nagyon jeles ünnepe a városnak, a városrésznek, és az idén pedig a helyi köszöntők után a Varnyu Country koncertje fog következni, akiket már a decemberi karácsonyi készülődésben vendégül láttunk, fogadott az intézmény, és a helyi vezetők, egyesületek köszöntöttek az intézményünkben. Őket akkor meghívtuk, és elfogadták a tavaszi napokra a meghívást. A koncert első felében gyerekeknek tartanak egy interaktív zenés foglalkozást, bevonják a gyerekeket is a szereplésbe, a versenyeket, játékokat tanítanak nekik természetesen zenés formában, és a koncertnek a második fele pedig egy órában a felnőtteket fogja szórakoztatni. Szombati napunk indul majd délután párhuzamosan a fogadhajtó bajnoksággal. A délután a gyerekeké lesz, így meseszínházat, játszóházat és gyerekzenéket hallgathatnak, miközben természetesen rendelkezésre áll majd
mini vidámpark, ahol ingyenesen használhatják a szabadtéri játékokat. Közben elindítjuk az alsósági fakanál főzőversenyt, ennek is nagyon szép hagyománya van, évek óta egyre több csapat jelentkezik és főznek. Tavaly 14 csapat volt, és idénre is ígérkeztek, hogy jönnek ezek a baráti társaságok, munkahelyi közösségek főzni, mellette pedig az alsósági tagiskola szülői munkaközössége mindenki kedvére el fogja készíteni az alsósági nagyon-nagyon finom gulyást, amivel mindenkit meg fogunk kínálni, úgyhogy étellel, itallal, szeretettel várjuk a kulturális programok látogatóit, és reméljük, hogy nagyon sokan leszünk majd. Bízunk a jó időben, és bízunk a délután, kora este további kulturális programjaiban is, hogy csalogatják majd a közönséget, hiszen a gyerekprogramok után fellépnek majd Merseváltról a Piroska Amatőr Művészegyüttes, akik operetteket, magyar nótákat, népszerű régi nosztalgiaslágereket énekelnek kórus formában. Biztos, hogy ez egy izgalmas próbálkozás lesz, és nagyon várjuk őket, mert jó hangú, jókedvű hölgyek biztos, hogy nagyszerű hangulatot fognak varázsolni a színpadra. Ugyanilyen hangulatos lesz a Kemenes-Sömjeni asszonykóros, akik pedig hölgyek, de egy kicsit másképpen, ez hadd legyen meglepetés majd a látogatóknak, hogy milyen hölgykoszorú lesz az asszonykóros csapata. Meglepetés programmal készülnek? Azt hiszem, meglepetés program lesz, igen, és alsósági színészképzőt végzett, nagyon-nagyon tehetséges fiatal vendégünk lesz, Jós Viktória, aki pedig a musicalek világába kalauzol bennünket. Közben természetesen majd elkészülnek a finom bográcsételek, amelyeknek lesz zsűrizése, és kihirdetjük az alsósági fakanál ezévi tulajdonosát, aki megnyeri majd a főzőversenyt remélhetőleg, de azt gondolom a főzés során is, meg az egész program során mindenki nyertes lesz, hiszen egy nagyon szép kerek programot tudtunk összeállítani a részönkormányzattal és a helyi intézményekkel, egyház képviselőkkel együtt közösen. Az estét egy utcabállal zárjuk, majd ott a Halmos Duó fog zenélni, és hát természetesen a tavaszi napok nem maradhat el a sport rendezvények nélkül, tehát nem maradhat sportrendezvény nélkül. Az alsósági lányok, asszonyok focia szombat délelőtt lesz, reménykedünk még, hogy ha a férfiak is labdába rúghatnak, de ha nem, akkor gondolom inkább az erősebb nem képviselői a fogadhajtó bajnokságot fogják majd megtekinteni. Bízunk abban, hogy jófélesági borokat is tudunk kóstoltatni majd, és a programsorozatot pedig egyházi csendességgel zárjuk, melynek helyszíne az idén az evangélikus templom lesz Alsóságon, és oda is készülnek a gyerekek, és az esperes úr, illetve lelkész urak, hogy méltóképpen záruljon a rendezvény. Tehát a zenei programok mellett sport, gasztronómia, sőt ugye borkultúra, tehát azt hiszem, hogy akkor bőven tudnak majd válogatni a résztvevők. Hát Toni bácsit kérdezem, hogy az elmúlt évek alapján gondolom az én folyamatosan, mint részönkormányzat vezető, kapja a visszajelzéseket, gondolom ezek pozitívak, tehát arra sarkalja az önkormányzatot, hogy igenis van létjogosultsága ezeknek az alsósági tavaszi napoknak, a rendezvénysorozatnak. Igen, hát most azt nem azért, hogy az ember ugye ilyenkor nem szabad se dicsekedni semmi, de én úgy érzem, hogy ez a város résznek ezek a rendezvénysorozatai nagyon jók voltak. Mindig több volt a részvevő, és az a helyzet, hogy ugye én ezt 92 óta benn voltam, ott voltam szervezésben, és az elmúlt 4 évvel esett ki, még nem voltam képviselő. De hát reméljük, hogy mi és a következő az utánunk lévők, akik a fiatalok, akik majd a stafétabotot átveszik, azt a hagyományt, amit elkezdtünk, reméljük, hogy még a 30 éves, 40 éves, 50 éves jubileumot is megéri ez az alsósági tavaszi napok sorozata. Most itt akkor még engedjék meg annyit, hogy szeretném megköszönni akkor a segítséget, aki
ezekben a rendezvény sorozatokban részt vett. Itt először is a KMK-nak és a külön igazgatóasszonynak ugye úgy vagyunk, hogy nekünk hivatalból kötelességünk, de ezt úgy veszik, hogy nálunk nincs kötelesség, mi ezt szívesen csináljuk vele együtt elég hosszú évek óta. És itt szeretném megköszönni az iskoláknak, Cárdöbönkön a központi iskolába is igazgatóasszony, telefon, mit kértek, megyünk, segítünk, az alsósági tagiskola igazgatója, vezetése, bármit kérünk, azonnal ott van. Ott vannak az összefogás, az összefogás most is jellemző, ott vannak az egyházak vezetői, ők, ha elkezdik a szervezést, mindenki tudja a maga dolgát, ő természetesen veszi azt, hogy ő nekik mi a feladatuk, ő azokat. Most ebben az évben gördülékenyen megy, most ebben az évben itt még illik a szülői munkaközösségnek külön megköszönni, már ők már tavalyi szervezésben, tavalyi főzésben is besegítettek, az idén is, ebben az évben is elfogadták, hogy segítenek, és itt még külön szeretném a Zsamboki Zoltán kiemelni, ugye a főszakácsunkat, aki a megfelelő kajára megfelelően ügyel, hogy a megfelelő ételek kerüljenek a Tehát a gasztronómia kiemel szerepet játszik. Igen, és a Zsamboki úr lesz a főszakácsunk, és itt szeretettel várunk a cárdömölk, a város környékből a cárdömölket, alsóságiakat, izsákfajakat, ezekre a rendezvényekre. És itt még egy pillanatra a felsorolásból kimaradt, hogy szombaton délelőtt ugye a zenés ébresztő, a sztármétezdes dolog, jövünk, ébresztjük Cárdömölköt, alsóságot, izsákfajt. És akartam kérdezni, ugye ez egy aktív pihenés, ez a 3 nap, tehát nem szabad lustálkodni. 7 órakor indul a zenés ébresztő, lesz-e valami különlegessége? Hát ebben az évben tavaly voltak hintók, ebben az évben úgy előreláthatólag nem, de lehetnek meglepetések. Tehát az biztos, hogy zene lesz, jövünk, és az egész városrészben, tehát Cárdömölktől alsósági zsákfa mindenhol természetesen zenével ébresztjük a várost. Hát ez 7 órakor kezdődik, tehát akkor el lehet mondani, hogy 7 alapok ki az ágyból. Igen. Még egy programra szeretnék egy kicsit rátérni igazgatóasszonnyal. Ugye a 16 órakor szombaton a Tánclánc, itt a Művelődési Központ csoportjai lépnek fel, ugye többek között a Rockisok, a Néptánccsoport, az Energy Dance sporttánc. Azért szeretném őket kiemelni, ugye megszokhatták már a cárdömölk, hogy ők nagyon sok rendezvényen ott vannak, de érdemes őket most is megnézni, hiszen folyamatosan országos szinten nagyszerű eredményeket érnek el. Igen, valóban így van, hogy az ember úgy van vele, hogy a saját portékáját, a saját eredményeit annyira nem szereti dicsérgetni, vagy nem szereti előtérbe helyezni. Egy kicsit talán itt nagyvonalú voltam, amikor átsiklottam a csoportjaink felett, és nem emeltem őket ki külön, de valóban a művészeti csoportok, akik az intézményben tevékenykednek, évről évre kiemelkedő szakmai elismeréseket kapnak. Országos bajnokságon elért eredményeik a Rocky Lili ARRC Egyesületnek, illetve az Energy Dance Sporttánc Egyesületnek. Méltón lehetünk rájuk büszkék, hiszen országos első helyezést ért el mind a két tánc típusban, több formáció, világbajnokságra készülnek a gyerekek, nemzeti válogatott tagok, a rockisok például, világbajnokságra mennek az energisek, tehát mindig ott vannak az országos top 10-ben, és azért egy ilyen kisvárosból elindulva eljuthatnak a gyerekek tényleg Európa különböző pontjaira, és ott képviselhetik nem csak Cárdömölköt, hanem Magyarországot. Ez nagyon kiemelkedő, kimagasló teljesítmény. És ugyanúgy büszkék vagyunk a Kemenesalja Néptánc csoportra, hiszen ők pedig a kulturális középiskolás fesztiválon, a Helikon napokon most ezüstdiplomát kaptak, tehát ők is tényleg kimagaslóan szakmai eredményeket érnek el, és mindig számíthatunk rájuk. És nagyon aranyosak, helyesek a mazsorett csoportunk is, ők még kicsik, de már olyan ügyesen mozognak a színpadon, és olyan magabiztosan tudják a táncokat, hogy reméljük, hogy 1-2 év múlva őket is el tudjuk már a különböző mazsorett fesztiválokra küldeni, és akkor ezen a vonalon is Cárdömölk neve majd szépen fog ragyogni. A zenés ébresztőt pedig azért
hagytam ki, mert... Sejtelmes mosoly, mindkét vendégem arcán, valami készül. Erdélyi képviselő úrnak tényleg mióta van az alsósági tavaszi napok, ez a programelem a szívügye, és az egész rendezvénysorozatot végig felügyeli, és tényleg minden percében ott van, de a zenés ébresztőnek a mindig megújítása, évről évre az újabb kitalálása, megszervezése, útvonalak, meg egyáltalán a résztvevőknek a szervezése, ez mindig az ő külön feladata, és mindig maximálisan. Aki még nem tudott volna szombat reggelig az alsósági tavaszi napokról, az megtudhatja, mert Celdömölk városközpontban és a végeken, tehát Alsóság, Izsákfán is megszólalnak a fúvósok, az Ádám Jenő zeneskar, a fúvózenekar, a Bejci Károly igazgató úr karnagyoskodásával, és hírét viszik annak, hogy bizony ezen a hétvégén Alsóságon és Celdömölkön, de mondhatjuk most már, hogy Kemenesalján gyönyörűséges szép tavaszünnep lesz. Tehát akkor egy dinamikus beharangozóra számíthatnak majd szombat reggel És most már csak az kell, hogy az égiek is kegyesek legyenek hozzánk, hogy jó idő legyen, hogy minden programot meg tudjunk valósítani. Hát remélem, az időjósokkal megtörtént az egyeztetés, hogy jó időt rendeltek a szervezők. Bár ugye ez nem így működik, de hát reméljük, hogy akkor az égiek kegyesek lesznek, és minden programot majd nagyszerű, verőfényes, napsütéses időben tudnak majd lebonyolítani. Hát én nagyon szépen köszönöm Páné Horváth Máriának, illetve Erdélyi Antalnak, hogy elfogadták a meghívást, és akkor tényleg jó időt kívánunk, és sok-sok érdeklődőt és sikeres lebonyolítást az idei alsósági tavaszi napokra is. Köszönjük a meghívást, és köszönjük, hogy megtiszteltek bennünk azzal, hogy meghívtak, hogy itt a Celdömölk alsósági város lakóit tájékoztatni tudtuk erről a 3 napos alsósági tavaszi napokról. Köszönjük még egyszer. Kedves nézőink, május 18-19-én, 20-án ismételten alsósági tavaszi napok, buzdítom önöket, vegyenek részt minél több rendezvényen. Én köszönöm megtisztelő figyelmüket, további kellemes estét, minden jót!